Mielőtt belevágunk, írd meg kommentben, a világ melyik részéről nézel minket. És ha már itt vagy, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornára, és oszd meg a véleményed a hozzászólásokban. Most pedig merüljünk el a mai történetben. Első fejezet. A pokolból érkező hívás. A műholdas telefon recsegve kelt életre az afganisztáni hegyek között, élesen hasítva ketté a hajnal előtti csendet. Törzsőrmester Cameron Stafford 36 órája volt ébren, felderítő küldetéseket vezetve tálib területen. Időjárás tépázta kezei, amelyeket 15 év katonai szolgálat hegei borítottak, rutinos hatékonysággal szorították a készüléket. Stafford szólt bele jellegzetesen rekedt hangján. Cameron. A hang az édesanyjáé volt, Marjorie Staffordé, de olyan remegés csengett benne, amit Cameron még soha nem hallott. Még akkor sem, amikor az édesapja 20 évvel korábban meghalt a szénbányában. Anya, mi a baj? Cameron acélszürke szeme összeszűkült, miközben távolabb lépett alvórajától. 38 évesen megtanulta a legapróbb részletekből is kiolvasni a veszélyt, és az anyja hangja most azt üvöltötte. Ó, a feleséged új pasija belenyomta a lányod arcát a kandallóba. Azt mondta, ma este be is fejezi, amit elkezdett. A szavak repeszként csapódtak belé. Cameron világa megbillent. Ölénő mindössze 12 éves volt. Az ő drága kislánya, az anyja sötét hajával, de az ő dacos lelkével. A lángok közelében lévő arca olyan képeket indított el harcban edzett elméjében, amelyek tele voltak erőszakkal. Mit értesz az alatt, hogy új pasi? Hangja lesüllyedt arra a halálos suttogásra, amelyet az emberei jól ismertek, azt jelentette, hogy valaki hamarosan meg fog halni. Marjorie zokogása recsegve tört át a vonalon. Christina Pryker hónapok óta találkozgat Dennis Churchill-szel. 3 hete költözött be, amikor téged újra bevetésre küldtek. Ölénő megpróbálta megakadályozni, hogy megüsse Christinát. Újabb zokogás szakította félbe. Cameron, az arca megégett. Kórházban volt, de visszaengedték Christina felügyelete alá. Az a szörnyeteg még mindig a házadban van. Cameron 37 embert ölt meg harc közben. Túlélt pokolgépes robbanásokat, rajtaütéseket, kínzást. De semmi nem készítette fel arra a dűdre, amely most olvadt acélként hömpölájgött az ereiben. Olyan erősen szorította a telefont, hogy a műanyag megnyikordult. Hol van most Christina? Ő a házban vele. Nem veszi fel a hívásaimat. Ölénő is ott van. És én rettegek. Anya! Cameron hangja parancsként vágott át a pánikon. Hazamegyek. Ahogy bontotta a vonalat, az emlékek elárasztották. Christina 15 évvel korábban egy gazdag család lázadó lánya volt, amikor megismerkedtek. 19 éves, gyönyörű, és úgy vonzódott Cameron veszélyes kisugárzásához, mint Molly a lánghoz. Cameron frissen végzett az alapkiképzésen, izmosan, magabiztosan, meg volt győződve arról, hogy a szerelem mindent legyőz. Fél év viharos románc után összeházasodtak, 2 évre rá megszületett Ölénő. De a katonai élet felőrölte Christinát. A folyamatos bevetések, az állandó félelem, a magány. Megkeseredett. Cameron érezte, hogy eltávolodik tőle, de ezt a különleges műveleti beosztások okozta stressznek tulajdonította. Annyira a hazája szolgálatára koncentrált, hogy nem vette észre, a saját otthona omlik össze. Dennis Church. A név méregként ízlett a szájában. Ismerte a férfit. Helyi autószerelő volt, verekedésekről és családon belüli balhékról ismert hírnéddel. 10 évvel fiatalabb Cameronnál, azzal a jóképű, szép fiús arccal, amely sok nőt tévesen biztonságérzettel tölt el. Cameron sosem kedvelte. De azt sosem hitte volna, hogy a férfi hozzá mer nyúlni a családjához. A sötétben közeledett hozzá a rajparancsnoka, Anthony Gilmore alezredes. Hatalmas termetű férfi volt, kedves szemekkel, amelyek túl sok háborút láttak. Stafford, úgy nézel ki, mintha szellemet láttál volna. Cameron állkapcsa megfeszült. Sürgősségi eltávozást kérek, uram. Családi válság.
Gilmore a holdfényben tanulmányozta az arcát. 15 év szolgálat alatt Cameron Stafford soha nem kért eltávozást. Soha nem panaszkodott. Soha nem mutatott gyengeséget. Olyan katona volt, amilyenné más katonák válni akartak. Megtörhetetlen, hűséges, megbízható. Oly, mire van szükséged? Hogy még ma éjjel hazajussak. Gilmore habozás nélkül bólintott. Oly, pakolj! 20 perc múlva indul a helikopter. Ahogy Cameron összeszedte a felszerelését, az elméje már taktikai üzemmódba kapcsolt. Ez nem mentőakció volt. Ez háború volt. És a háborúban Cameron Stafford még soha nem veszített. Második fejezet, hazatérés. Az Afganisztánból Coloradóba tartó út katonai átszállásokkal 18 órát vett igénybe. Cameron minden percet tervezéssel töltött. Kétszer is felhívta az édesanyját az átszállások alatt, és minden beszélgetés sötétebb képet festett. Christina 6 hónappal korábban ismerkedett meg Dennis Churchill egy helyi bárban. Miközben Cameron az életét kockáztatta a hegyek között, ő egy olyan férfival játszotta a családot, akinek fiatalkorú bűnügyeit lezárták, de köztudott volt az erőszakos természete. Church módszeresen elszigetelte Ellenát a barátaitól, az anyját ellene fordította, és most úgy lakta be Cameron otthonát, mint egy hódító. Ölénő másodfokú égési sérüléseket szenvedett a bal arcán, amikor Church a kandallóba lökte. A hivatalos történet baleset volt. De Ölénő a kórházi látogatás során halkan elmondta az igazat a nagymamájának. Church ivott. Christina el akarta hagyni. Ölénő közéjük állt. Válaszul Church megragadta a 12 éves lányt a hajánál fogva, és ő bemutatta, mi történik azokkal a kislányokkal, akik nem tudják, hol a helyük. Cameron ökölbe szorította a kezét, amely akár betont is törhetett volna, miközben az ablakon kifelé bámult. 15 évig a bevetési szabályok szerint harcolt, civileket védett, becsülettel küzdött. De a becsület luxus volt, amit többé nem engedhetett meg magának. A gép este 11 óra 47 perckor landolt a Denveri nemzetközi repülőtéren. Cameron felvette a táskáját és a lezárt fegyverkazettát, amelyben személyes fegyvereit szállította, olyan felszerelést, amelynek szállítását a hadsereg csendben engedélyezte a különleges műveleti katonáknak. Hírnevet szerzett magának, mint férfi, aki véglegesen old meg problémákat. És most minden eszközére szüksége lesz. Marjorie a repülőtéren várta. 65 évesen még mindig a kemény bányász felesége volt, aki egyedül nevelte fel Cameront a férje halála után. De ma este törékenynek tűnt. Hogy van? Kérdezte Cameron minden bevezetés nélkül. Fél. Fájdalmai vannak. Minden órában rólad kérdez. Marjorie hangja megtört. Cameron, még sosem láttam ilyen kicsinek. Összerezzen, ha egy férfi hangosan beszél. A düh Cameron mellkasában jéggé fagyott. Hol vannak most? Ő a házadban. 1 órája elhajtottam mellette. Church kocsija még mindig ott áll. Mit tervezel tenni? Kérdezte az anyja. Cameron a félhomályos parkolóban a szemébe nézett. Bármit, ami szükséges. A külvárosi utcákon 30 perc alatt értek a házhoz. Gondozott pázsitok, zászlók, középosztálybeli katonai lakónegyed olyan hely, ahol az emberek a maguk dolgával foglalkoznak, de vigyáznak egymás családjára. A ház a saroktelken állt. A felhajtón ott díszelgett Church piros pick-upja. A nappaliban égett a villany. Az árnyékok a függönyökön táncoltak, amelyeket Cameron 5 éddel korábban saját kezűleg szerelt fel. Tegyél ki a sarkon, mondta halkan. Cameron. Anya. Hangja csatatéri parancsnoké volt. Menj haza. Zárd be az ajtókat. Ne vedd fel a telefont, ha csak nem én hívlak. Ma éjjel ennek vége lesz. Marjorie ránézett a fiára, igazán ránézett, és valami olyat látott benne, amitől megborzongott. Ez már nem az az idealista fiatalember volt, aki a hazáját szolgálni jelentkezett. Ez egy fegyver volt, amelyet háború és árulás kovácsolt halálossá. Cameron kilépett a coloradói éjszakába, minden érzéke éles volt. Ahogy az árnyékok között közeledett a házhoz, hangokat hallott a nyitott ablakon át.
Krisztina éles hangját és egy férfi durva nevetését. Az otthona. A lánya. Az élete. Mindent beszennyezett egy férfi, aki azt hitte, az erőszak erőt jelent. Cameron Stafford hamarosan megmutatja Dennis Zurcznek a különbséget egy zsarnok és egy harcos között. 3. fejezet. Felmérés és beszivárgás. Cameron ragadozóként kerülte meg a saját házát. 15 év különleges művelet türelemre tanította. Egy sikeres küldetés és egy halott katona között gyakran perceknyi megfigyelés a különbség. A kétszintes, gyarmati stílusú házat katonai megtakarításaiból vásárolta. Minden deszka, minden szög, minden biztonsági megoldás az ő munkája volt. Tudta, melyik padlódeszka recseg, melyik ablak nyílik könnyebben. Church lehet, hogy ott élt. De ez Cameron területe volt. A konyhaablakon át belátott a nappaliba. Krisztina a kanapén ült. 34 évesen még mindig gyönyörű volt, de a smink sem tudta teljesen eltakarni az állán lévő zúzódást. Soványabb volt, arcán az állandó feszültség üres tekintetével. Dennis Church hódító állatként uralta a teret. 28 évesen tele volt pökhendiséggel és laza kegyetlenséggel. Cameron kedvenc foteljében ült, mintha trón lenne. Sörös üvegek hevertek az asztalon. Cameron katonai kitüntetései eltűntek a kandallópárkányról. De Ölénő hiánya volt az, ami jeget küldött Cameron ereibe. Ölén, gyere le! Church hangja tisztán hallatszott. Cameron figyelte, ahogy a lánya megjelenik a lépcső tetején. Még távolról is látta a kötést az arcának bal oldalán. Lassan, félve mozgott, mint egy állat, amely újabb ütésre számít. Öléne, kérlek, gyere le, szólt Krisztina kimerült hangon. Dennis csak bocsánatot akar kérni. A 12 éves lány vonakodva lépett le a lépcsőn. Cameron kiképzett szeme mindent rögzített. Ahogy a bal oldalát kíméli, a védekező testtartást, a menekülési útvonalak felé vetett gyors pillantásokat. Ez a kislány már úgy mozgott, mint egy veterán katona. Gyere ide, kicsim, mondta Church émeítően kedves hangon. Dennis bácsi csak azt akarja, hogy mind barátok legyünk. Öléne karnyújtásnyira megállt. Okos lány. Tudta, mi a támadási távolság. Figyelj, folytatta Church, hangjában az alkohol tompa súlyával. Az apád nem jön vissza. Ez most az én házam. Te pedig az én kislányom vagy. Meg kell értenünk egymást. Cameron keze ösztönösen a késére csúszott. Ha bárkinek beszélsz a tegnapi kis balesetről, legközelebb nem csak az arcod bánja. Érted? Öléne gyorsan bólintott. Könnyek csorogtak az arcán. Jó kislány. Most adj egy ölelést Dennis bácsinak. Dennis, ő sérült, kezdte Krisztina. Fogd be, és hagyd, hogy én intézzem, csattant fel Church. A dinamika világossá vált Cameron számára. Krisztina nem csupán hűtlen volt. Csapdába esett. Valószínűleg ugyanúgy félt, mint Öléne. De a félelem nem mentség arra, amit a lányukkal hagyott megtörténni. Amikor Öléne vonakodva közelebb lépett a kikényszerített öleléshez, Cameron döntött. Eleget látott. Az éjszakai rajtaütések néma precizitásával a hátsó ajtóhoz osont. A pótkulcs még mindig a lazatégla alatt volt. Church még a zárakat sem cserélte ki. Cameron lassan, óvatosan kinyitotta az ajtót. A háznak rossz szaga volt. Sör, cigaretta és valami más. A félelem savanyú szaga. Church ellenséges területté változtatta az otthonát. És Cameron most vissza fogja foglalni. Ő anyáddal nagyon boldogok leszünk, mondta Church, hangjában erőltetett kedvességgel. Te pedig segíteni fogsz nekünk azzal, hogy jó kislány leszel. Nincs több telefonálás a nagymamádnak mindenféle történetekkel. Nincs több kérdezősködés az apádról. Nem jön vissza, mert már nem akar téged. Öléne halk hangja úgy hasított Cameronba, mint egy penge. Ide igenis akar. Az apukám szeret engem. Church keze rászorult a karjára, és Cameron látta, ahogy a lánya összerezzen. Az apád egy lúzer. Többet törődik a katonásdival, mint a családjával. Ha tényleg szeretne,
Itt lenne. Nem pedig. Nem pedig hol? A hang a folyosóról érkezett. Nyugodt volt. Szinte társalgási. Church feje azonnal megfordult. Christina felsikoltott. Cameron Stafford úgy lépett be a nappaliba, mint maga a halál. Még mindig harci egyenruhát viselt, és 15 év háború keményítette az arcát olyanná, amitől erős férfiak is félreálltak. Szürke tekintete sorban mérte fel a célpontokat. Church, Christina, ölénő. Mint egy mesterlövész. Apa! Ölénő fel akart állni, de Church szorítása erősödött. Na hát, vigyorgott Church hamis magabiztossággal. Nézd csak, kimászott vissza a sivatagból. Nem számítottunk rád. Cameron tekintete a kézre szegeződött, amely a lánya karját fogta. Vedd le a kezed a gyerekemről. Azt hiszem, beszélnünk kell arról, hogy most már kié ez a gyerek, felelte Church, és közelebb rántotta Ellenát, aki felnyögött. Az anyjával változtattunk pár dolgon. Talán előbb az ügyvédeddel kéne beszélned. Mielőtt. Cameron megmozdult. 15 év harci kiképzése sűrűsödött egyetlen folyékony mozdulatba. Church a földön találta magát. A hátán, melkasán 80 kilónyi különleges műveleti katona, a torkán késpengéje, amely épp csak vért fakasztott. Apa! Ne! Ölénő hangja remegett. Cameron felnézett a lányára, a pengét nem mozdítva. Kicsim, menj fel a szobádba. Most. Cameron, kérlek, kezdte Christina. Ne mozdulj, vágott közbe Cameron jeges hangon. Ölénő felszaladt az emeletre. Hallatszott, ahogy becsukódik a szobája ajtaja. Csak akkor nézett le arra a férfira, aki megégette a gyermeke arcát. Dennis Church, mondta halkan. Beszélnünk kell. Church szeme tágra nyílt a félelemtől. Ilyen közelről Cameron érezte rajta az alkohol és az olcsó kölni szagát. Hibát követsz el, haver. Hívom a rendőröket, én. Figyelni fogsz. A kés mélyebbre nyomódott. Church hangja elhalt. Rátetted a kezed a lányomra. Megégetted az arcát. Azt mondtad, befejezed. Cameron hangja alig volt több suttogásnál. Tudod, mit jelent ez? Church csak fuldokló hangot tudott kiadni. Azt jelenti, hogy halott vagy. Csak az a kérdés, mennyi ideig tart, és mennyit szenvedsz előtte. A kanapéról Christina végre megszólalt. Cameron, hagyd abba. Nem teheted. Nem tehetem mit? Nézett rá anélkül, hogy felállt volna. Nem védhetem meg a lányomat. Nem védhetem meg az otthonomat. Nem intézhetem el azt a férfit, aki terrorizálta a családomat, amíg én a hazámat szolgáltam. Christina a telefonja után nyúlt. Hívom a rendőrséget. Nyugodtan, felelte Cameron nyugodtan. Mondd el nekik, miért van egy férfi a házamban, aki bántalmazta a gyerekemet. Mondd el, miért hagytad. Mondd el, miért választottad ezt a szemetet a saját lányod biztonsága helyett. Christina keze megdermedt. Cameron ismét Schurtzre nézett. Ez fog történni. Felállsz, kimész a házamból, és soha többé nem jössz vissza. Ma éjjel elhagyod a várost, és soha többé nem keresed a feleségemet vagy a lányomat. Mert ha még egyszer meglátlak, ha meghallom, hogy beszéltél velük, ha csak végighajtasz ezen az utcán. A penge újra a bőrébe nyomódott. Levadaszlak, és megmutatom, mit tanít 15 év háború a fájdalomról. Church eszelősen bólogatott. Cameron felállt, de keze a kés markolatán maradt. Tűnj el! Church feltápászkodott, a torkán vékony vércsík csordogált. Christina felé fordult kétségbe esetten. Christina, nem hagyhatod. Nem ő hagy bármit, szakította félbe Cameron. Most választ. A férjét és a lányát, vagy azt a férfit, aki gyerekeket éget. Christinára nézett. Most. A csend megfeszült. Dennis, várj, mondta végül Christina, és Church mellé lépett. Cameron, nem jöhetsz vissza csak úgy, és várhatod, hogy minden ugyanolyan legyen. Tovább léptünk. Öléne alkalmazkodni fog. Ez most az életünk. Cameron a feleségét nézte,
és idegent látott. Őt választod. A stabilitást választom egy olyan férfi helyett, aki soha nincs otthon. Aki többet törődik a hadsereggel, mint a családjával. Aki szerint az erőszak mindenre megoldás. Megégette a lányunk arcát. Baleset volt. Hazugság. A szó robbanásként csattant. Elmondta anyámnak, mi történt. A kandallóba nyomta az arcát, és megfenyegette. Öléne túloz. Kifelé, mondta Cameron dermesztő nyugalommal. Mindketten. Ez az én házam is, vágta rá Krisztina. Jogaim vannak. Cameron hosszan nézett rá. 1 órátok van. Csomagoljatok, amit akartok, és menjetek. Öléne velem jön. Öléne 12 éves, égési sérülésekkel az arcán attól a férfitól, akit védesz. Szerinted melyik bíró adná neked a felügyeletet? Krisztina elsápadt. Church előrelépett. Nem rúghatsz ki. Itt lakom. Cameron elmosolyodott. Ijesztő volt. Elővette a telefonját, és tárcsázta a segélyhívót. Jó estét! Lakásbetörést szeretnék bejelenteni. Egy Dennis Church nevű férfi betört az otthonomba, és bántalmazta a 12 éves lányomat. Még itt van. Feltartóztatom a rendőrök érkezéséig. Church arca elsápadt. Nem teheted. Nem tehetem mit? Igazat mondani. A szirénák hangja közeledett. Választanod kell, Krisztina, mondta Cameron. Velem mész, vagy itt maradsz, és elmagyarázod, miért bújtattál egy gyerekbántalmazót. De Öléne velem marad. Church megragadta Krisztina kezét. Mennünk kell. Krisztina egy pillanatig habozott. Aztán felkapta a táskáját, és követte. Az ajtóból Cameron még egyszer megszólította. Krisztina! A nő megfordult. Ő nem ért véget. A lányunkat választottad ellene. Megvédem őt. És gondoskodom róla, hogy tudja, ki is az anyja valójában. Az ajtó becsukódott. A rendőrautók befordultak a felhajtóra. Cameron felnézett a lépcsőre, ahol Öléne esett ki. Minden rendben. Kicsim. Apa itthon van. De tudta, semmi sem lesz már rendben. A házassága véget ért. A családja széthullott. A lánya traumatizált. És Dennis Church még élt. Ez problémát jelentett. És Cameron meg fogja oldani. 4. fejezet. Szövetségesek és hírszerzés. 3 nappal később Cameron Wesley Webster ügyvédi irodájában ült, Colorado egyik legjobb katonai családjogi ügyvédjénél. Webster korábbi katonai jogász volt, aki bevetésen lévő katonák családi ügyeire szakosodott. A jó hír az, hogy a gyermekvédelmi szolgálat dokumentálta Öléne sérüléseit, mondta Webster tárgyilagosan. Égések, védekezési sérülések a karján, pszichológiai trauma. Minden jegyzőkönyvben van. Schurtzhet letartóztatták gyermekbántalmazásért, de óvadék ellenében szabadult. Hol van most? Kérdezte Cameron. Ez a gond. A feleségével együtt elhagyták a várost azon az éjszakán. Bárhol lehetnek. Öléne ideiglenesen Cameronnál maradt. Krisztina még harcolhat a felügyeletért, figyelmeztette Webster. Ha azt állítja, hogy ő is áldozat volt, meggyőzhet egy bírót. Ő nem volt áldozat. Választott, mondta Cameron halkan. A következő héten 2 küldetésre koncentrált. Öléne védelmére és Church felkutatására. Öléne katonai traumateraputához járt. Az égések gyógyultak, de az éjszakák rémálmokkal teltek. Napközben apjába kapaszkodott, félve, hogy újra eltűnik. Félek, hogy visszajönnek, suttogta egy este. Nem fognak, felelte Cameron. Soha többé nem hagyom, hogy bárki bántson. És ha vissza kell menned Afganisztánba? Cameron ránézett. Nem megyek vissza. Itthon maradok. Másnap benyújtotta a lemondását. 15 év szolgálat, karrier, nyugdíj mind eltörpült a lánya biztonsága mellett. Közben az információk gyűltek. Dennis Church nem csak erőszakos volt. Ragadozó volt. Fiatal korában állatkínzás és testi sértés miatt tartóztatták le.
Felnőttként 3 munkahelyről rúgták kizaklatás miatt. 2 volt barátnője távoltartási végzést kért ellene. Fernando Goodrich, egykori Delta Force operátor, most magánnyomozó, hívta fel. Megtaláltam őket. Renóban, Nevadában, olcsó motelben, kevés pénzzel. De van még valami. Church kapcsolatban áll egy Louis Ellison nevű férfival. Ellison lányokat futtat egy kaszinó tulajdonosnak. Fiatal lányokat. Cameronban valami jeges bontakozott ki. Ja, lányom. Ez a gyanúm. Church eladná az anyját is pénzért. Cameron hangja megkeményedett. Szükségem van mindenre Ellisonról. A következő szakasz sötétebb volt. Jeremiah Kyre, egykori katonai hírszerző, most kiberbiztonsági szakértő, segített hozzáférni Church pénzügyi és kommunikációs adataihoz. Amit találtak, megerősítette a legrosszabb félelmeket. Church már hetekkel Cameron hazatérése előtt ölénő elrablását tervezte. Árakat kutatott fiatal lányokra, kapcsolatba lépett vevőkkel, útvonalakat térképezett fel Colorado és Mexikó között. Christina vagy nem tudott róla, vagy nem akar tudni. A legmegdöbbentőbb felfedezés azonban egy életbiztosítási kötvény volt. Nézd ezt, mutatta Kyre. 3 hete kötött biztosítást a feleségedre. Ha Christina meghal, $200,000 kap. Hamisított dokumentumokkal tette hozzá Kyre. A biztosító nem tudja, hogy csődben vannak. Cameron fejében terv kezdett formálódni. Church ragadozónak hitte magát. De végzetes hibát követett el. Egy katona lányát fenyegette meg. Cameron telefonja megcsörrent. Ölénő téged keres, szólt Marjorie. Megint rémálma volt. Már is megyek. Letette, és Kare nézett. Ás mélyebbre. Tudni akarok mindent. Az edósságait, a félelmeit, a kapcsolatait. Ahogy hazafelé vezetett, Cameron már 3 lépéssel az ellenségei előtt járt. Church és Christina azt hitték, Nevadában biztonságban vannak. Nem tudták, hogy csapdában vannak. És Cameron Stafford hamarosan működésbe hozza a csapdát. 2 héttel később Cameron megkapta a hívást, amelyre várt. Timothy Schroeder, egykori különleges műveleti robbantási szakértő, aki most különböző érdekeltségek biztonsági tanácsadójaként dolgozott, megtalálta a tökéletes rést a pajzson. Church $60,000 tartozik Louis Ellisonnak, jelentette Schroeder. Szerencsejáték, kokain és néhány más drága szokás. Ellison emberei nyomást gyakorolnak rá. A hónap végéig akarják a pénzüket, különben szó szerint kitépik belőle. Cameron ezt az információt úgy fogadta, hogy közben a nappaliban zongorázó Ellenát figyelte. A kislány egyre ügyesebb volt. Már a legtöbb éjszakát végigaludta, de még mindig összerezzent, ha egy férfi túl hangosan szólalt meg. Minden nap, amit félelemben töltött, újabb adósság volt, amellyel Church tartozott. És Christina próbál pénzt szerezni a szüleitől, de azok elvágták. Megtudták, ki Church, és úgy döntöttek, a lányuk választott. Most koktélfelszolgáló egy kaszinóban, de alig elég a lakbérre. Tökéletes, felelte Cameron nyugodtan, a tekintete azonban hideg volt, mint a téli acél. Akkor ezt tesszük. A terv elegáns volt egyszerűségében és brutális a hatékonyságában. Tönkreteszi Zhurchot és Christinát, miközben megmarad a hihető tagadhatóság határain belül. És ami a legfontosabb, garantálja, hogy soha többé nem fenyegethetik Ellenát. Az első fázis Gerard Portert vonta be, egy másik volt különleges műveleti katonát, aki most pénzügyi csalásokra szakosodott szélhámosként dolgozott. Porter könnyű pénz lehetőségével közelítette meg Zhurchot egy hamis drogszállítással, amely életveszélyes embereknek okoz majd kárt. A második fázis Christina kétségbeesését használta fel. Fernando Goodrich magánnyomozónak adta ki magát, aki Christina szülei megbízásából dolgozik, és felajánlotta, hogy segít neki megszökni Zhurchtől, cserébe azért, hogy részletes vallomást tesz ölénő bántalmazásáról. A vallomás valódi volt. Cameronnak szüksége volt minden részletre hivatalosan rögzítve. De a menekülés
egyenesen az ő csapdájába vezette Kristinát. A harmadik fázis volt a legveszélyesebb. Cameron személyesen gondoskodik róla, hogy Church végleges és visszafordíthatatlan következményekkel szembesüljön. Ez sötét, még hozzánk képest is, jegyezte meg Schroeder. Biztos vagy benne? Cameron Elenára nézett. A bal keze még mindig enyhén remegett az égési sérülések okozta idegkárosodás miatt. Megégette a lányomat. Azt tervezte, hogy eladja emberkereskedőknek. Nem csak biztos vagyok benne. Várom. A művelet 3 nappal később indult. Porter egy Renault-i kaszinó bárjában szólította meg Churchot. Church pontosan az a kétségbe esett, arrogáns ember volt, aki bedől a gyors meggazdagodás ígéretének. Hallottam, munkát keresel, mondta Porter elegáns öltönyben, aranyórával a csuklóján. Egy egyszerű futármunka. $5000 egy napért. Kérdések nélkül. Az óra végére Church meg volt győződve róla, hogy ez a megoldás a tartozásaira. Közben Goodrich a kaszinóban kereste meg Kristinát. Ő a szüleid aggódnak érted, és az unokájukért. A remény felvillant Kristina szemében, majd kialudt. Ő a teljes igazság kell, mondta Goodrich. Minden, amit Dennis Church tett. Kristina beszélni kezdett. 6. fejezet, a csapda bezárul. A hamis drogszállítás pontosan úgy zajlott, ahogy Cameron tervezte. Church egy Las Vegas melletti raktárhoz érkezett, abban a hitben, hogy $5000 kap. Ehelyett Louis Ellison emberei várták. Terence Avery, egy hegyomlásnyi férfi, hidegen mosolygott. $80,000 tartozol. Vagy fizetsz, vagy törünk valamit. Church vért köpött. Nincs ennyi pénzem. Akkor fizetsz másképp. Hallottuk, van hozzáférésed egy csinos, 12 éves szőke kislányhoz. Katona családból. Church arca elsápadt. 48 órád van, mondta Avery. Hozd el a lányt, és tiszta lappal indulhatsz. Church nem tudta, hogy Cameron emberei szándékosan terelték Ellison bandáját Ölénő irányába. Most már kétségbe esett volt. Eközben Kristina egy hotelszobában vallott Gaudry-nek. A diktafon mindent rögzített. Elmondta, hogyan izolálta őt Church, hogyan vált erőszakossá, és hogyan nyomta Ölénő arcát a kandallóba. Semmit sem tettem, suttogta. Féltem. 3 óra vallomás után elegendő bizonyíték gyűlt össze, hogy Church évtizedekre börtönbe kerüljön. Hívd fel Cameront, mondta Goodrich. Ölénő megérdemli, hogy hallja. Sajnálod. Kristina remegő kézzel tárcsázott. Cameron egy bérelt autóban ült a hotel előtt. Hol van Church? Kérdezte. Las Vegasba ment. Ölénő visszaszerzéséről beszél. Tudom, mit tervez, felelte Cameron. És készen állok rá. Az éjszaka közepén Church részegen tért vissza a motelbe. Kristina csomagolt. Amikor megtudta, hogy Kristina vallott, arcol ütötte. Most aláírtad Ölénő halálos ítéletét, mondta, és megmutatta az Ellison embereitől kapott üzenetet. Kristina csuklója eltört, amikor megpróbálta elvenni a telefont. Church nem tudta, hogy minden szót rögzít a Cameron csapata által elhelyezett lehallgató berendezés. És azt sem, hogy Cameron már Las Vegasban van. A vadászat elkezdődött. 7. fejezet, a végső hajsza. Hajnali 3 órakor Cameron a bérelt autóból figyelte, ahogy Church kilép a motelből. A lehallgatás révén mindent hallott. Az emberrablási tervet, Kristina törött csuklóját, Ölénő életére vonatkozó fenyegetéseket. A düh már nem lángolt benne. Hideg, sebészi pontossággá kristályosodott. Ez már nem bosszú volt. Ez fenyegetés felszámolás. Church egy éjjel-nappali étteremhez hajtott, ahol 2 férfi várta Ellison emberei. Cameron távcsövön át figyelte, ahogy egy mappát csúsztatnak át az asztalon. Valószínűleg Ölénő fényképe volt benne. Az iskolai órarendje. Az útvonalai. Információk, amelyeket Church adott át. Cameron Stafford nem pislogott. 15 éven át tanulta, hogyan vadásszon terroristákra idegen földön. Most hazahozta a háborút.
És ő soha nem tévesztett célt. Cameron meghozott egy döntést, amely egész életében kísérteni fogja. Elővette a telefonját, és egyetlen üzenetet küldött Fernando Gaudrynek. Hajtsd végre a Phoenix protokollt. A Phoenix protokoll volt a művelet végső fázisának fedőneve. Az a szakasz, amely garantálta, hogy Dennis Church és Christina soha többé nem fenyegethetik Elenát. Ugyanakkor ez volt az a pont is, ahol Cameron átlépte a háború által szentesített határokat. 1 órával később Church kis teherautója lerobbant növedő egyik elhagyatott országútján. A meghibásodás nem volt véletlen. Schroeder távolról követte a járművet, és pontos időzítéssel aktivált egy eszközt, amely leállította a motort. Amikor Church autómentőt hívott, a diszpécser hangja Jeremiah Carré volt. Országos autósegély, körülbelül 1 órán belül tudunk küldeni valakit. Church káronkodott, nem tudva, hogy éppen a saját halálát szervezi meg. 30 perccel később Cameron érkezett meg egy lopott vontatóval. Church a platón ült, cigarettázott, és Denverből induló járatokról beszélt a telefonjába. Hála az égnek, mondta, amikor meglátta a vontatót. Cameron szerelő overallban és mélyre húzott baseball sapkával szállt ki. A sötétben Church nem látta az arcát. Nézzük meg a motort, mondta Cameron nyugodtan. Amikor Church közelebb lépett, Cameron egyetlen mozdulattal gyomorszájon ütötte. Church levegőért kapkodott, Cameron pedig a torkánál fogva felemelte. Dennis Church, mondta halkan. Emlékszel rám? A felismerés csak egy pillanattal előzte meg azt, hogy Cameron a földre taszította. Megégetted a lányom arcát. El akartad adni emberkereskedőknek. Minden mondatot egy rúgás kísért. És azt hitid, Nevadában elbújhatsz. Church könyörgött. Esküdözött. Ígérte, hogy eltűnik. Igazad van, felelte Cameron, előhúzva ugyanazt a kést, amelyet hetekkel korábban a torkához szorított. Soha többé nem mész a közelébe. Ami ezután történt, azt csak a sivatagi égbolt csillagai látták. És egy férfi, aki 15 éven át tanulta a hatékony ölés módszereit. Amikor Cameron 1 órával később elhajtott, Dennis Church eltűnt. A teste soha nem került elő, egy évtizedek óta elhagyott bányajárat mélyén pihent. 8. fejezet, vérára. A motelben Christina épp az utolsó holmiát pakolta, amikor Fernando Goodrich kopogott. Asszonyom, hírem van Dennis Church ügyében. Christina törött csuklóval, rögtönzött kendőben nyitott ajtót. Church végleg eltűnt, mondta Goodrich. A nő elsápadt. Cameron megölte. Cameron hivatalosan Coloradóban van, Elenával. Ön viszont az utolsó személy, akivel Church nyilvánosan veszekedett. Christina megértette a helyzetet. Goodrich választást kínált. Első lehetőség, eltűnik. Új név, új ország, soha többé nem veszi fel a kapcsolatot Elenával vagy Cameronnal. Cserébe Church teste sosem kerül elő. Második lehetőség, harcol a felügyeleti jogért. Ebben az esetben nyilvánosságra hozzák a felvételeket, ahogy Christinát rögzítették, amikor Church oldalára állt, amikor megvédte őt az égési sérülések után, és amikor tudott ölénő eladásának tervéről. Ő mit gondol? Melyik esküdtszék bízná rá a lányát egy olyan anyára, aki részt vett a saját gyermeke emberkereskedelmének előkészítésében? A csend sírszerű volt. 4 óra múlva indul a következő járat Mexikóvárosba, tette hozzá Goodrich. Az útlevél és $10,000 a borítékban van. 3 órával később Cameron a denveri repülőtéren figyelte a biztonsági felvételeket. Christina felszállt a Mexikóvárosba tartó gépre, hamis iratokkal, száműzetésbe. Telefonja rezgett. Ölénő üzent. A nagyi palacsintát sütött. Ma hazajössz. Úton vagyok, kicsim. Most már örökre. De még maradt egy utolsó ügy. Louis Ellison és emberei továbbra is várták Elenát. Cameron egy aurorai raktárhoz hajtott, ahol Ellison emberei azt hitték, hogy a szállítmányról tárgyalnak. Terence Avery és 3 embere egy 12 éves kislányért jöttek. Cameron Stafford várta őket. Hol van Church? kérdezte Avery.
Halott. Avery a fegyveréhez kapott, de Cameron gyorsabb volt. 15 év harci tapasztalat sűrűsödött egyetlen mozdulatba. A kés Avery torkába fúródott, mielőtt az kiránthatta volna a fegyverét. A másik 3 férfi nem volt katona. Amikor a raktár elcsendesedett, 4 test feküdt a betonon. Hajnalra Louis Ellison is halott volt a penthouse lakásában, a legfőbb embereivel együtt. Cameron úgy rendezte a jelenetet, mintha túladagolás és bandaháború lett volna. A fenyegetés gyökerestől megszűnt. Cameron egy benzinkút mosdójában mosta le a vért a kezéről. 12 óra alatt 9 embert ölt meg. Ölénő soha nem fogja megtudni. 9. fejezet, új kezdet. 6 hónappal később Cameron az új házuk kertjében állt, és nézte, ahogy Ölénő a Ranger nevű német juhászkutyával játszik. Egy kisebb városba költöztek. Olyan helyre, ahol senki sem ismeri az égési sérüléseket az arcán. Azt sem, hogy az anyja elhagyta. Ölénő virágzott. A rémálmok megszűntek. Kitűnő jegyei voltak. Katonacsaládok gyermekeivel barátkozott. Gitározni tanult. Harcművészeti egyésekre járt. Lassan azzá az erős, magabiztos lánnyá vált, akinek mindig is lennie kellett. Cameron csendben fogadalmat tett. Erésnek neveli. Megtanítja felismerni a veszélyt. Megtanítja, hogy soha ne fogadja el a bántalmazást. Hogy értékesebb annál, mint hogy törött emberek szeretett morzsáival érje be. És soha, de soha nem tudhatja meg, mivé vált az apja azért, hogy biztonságban legyen. Cameron biztonsági tanácsadóként talált munkát, katonai képességeit olyan módon használva, amely lehetővé tette számára, hogy közel maradjon az otthonához. Hírneve bizonyos körökben biztosította az állandó megbízásokat olyan ügyfelektől, akik problémáikat csendben és véglegesen akarták megoldani. Nyugodt, kényelmes életet épített Elenának, miközben megőrizte azokat a készségeket, amelyekre egy napon talán újra szükség lehet. Apu, figyelj! Kiáltotta Öléne, miközben bemutatta az új gitártechnikát, amelyet a tanára tanított neki. Cameron őszinte tapsal jutalmazta. Gyönyörű volt, kicsim. Szeretném eljátszani anyunak, amikor hazajön. Cameron arckifejezése nem változott, de a szíve összeszorult. Ölénő még mindig néha rákérdezett Krisztinára, még mindig remélte, hogy az anyja egyszer visszatér magyarázattal és bocsánatkéréssel. Cameron azt mondta neki, hogy anya beteg, és el kellett mennie, hogy meggyógyuljon, és lehet, hogy hosszú időbe telik, mire hazatérhet. Soha nem fogja elmondani Elenának, hogy Krisztina a bántalmazóját választotta a saját gyermeke helyett. Soha nem fogja megmagyarázni, hogy vannak árulások, amelyeket nem lehet megbocsátani. Ölénő úgy nő fel, hogy hiszi, az anyja szerette őt, csak zavarodott volt. Nem pedig úgy, hogy elhagyta egy nő, aki egy erőszakos férfi többre értékelt a lánya biztonságánál. Aznap este, miután Ölénő lefeküdt, Cameron kiült a verandára, és átnézte a csapata biztonsági jelentéseit. Krisztina egy kis mexikói városban élt, angol tanárként dolgozott, és lassan tekvilával és bűntudattal itta magát a pusztulásba. Nem próbálta felvenni a kapcsolatot Elenával, és nem tért vissza az Egyesült Államokba. Church eltűnését valószínűsíthető öngyilkosságként könyvelték el. A kétségbeesett szerencsejátékosok gyakran eltűnnek, amikor edósságaik kezelhetetlenné válnak. Ellison bandáját hibáztatták a meggyilkolásáért, az ő későbbi halálukat pedig rivális drogdílerek számlájára írták. Semmilyen kapcsolatot nem találtak Cameronhoz vagy Elenához. A hivatalos történet szerint egy zaklatott férfi megfenyegette egy katona családját, majd elmenekült, amikor szembesítették. Az igazságszolgáltatás törvényes úton érvényesült, és mindenki tovább lépett. Az igazság az volt, hogy Cameron Stafford valami sötétebbé vált, mint egy katona, de védelmezőbbé, mint egy apa. Olyan határokat lépett át, amelyeket többé nem lehetett visszavonni. De Ölénő biztonságban volt, boldog volt, és szabad arra, hogy azzá váljon, akivé csak akar. Egy éddel később Ölénő feltette a kérdést, amelytől Cameron rettegett. Apu, anya valaha hazajön még?
A konyhaasztalnál ültek, és a matematika házi feladatát csinálták. Öléne most 13 éves volt, magasabb és érettebb, de még mindig az ő kislánya. Cameron belenézett a szemébe, amelyben ott csillogott a saját acélszürke elszántsága, és döntött. Nem, kicsim. Anya nagyon rossz döntéseket hozott, és nem jöhet vissza. Öléne annak a gyermeknek a komolyságával fogadta ezt, aki már megtanulta, hogy a felnőttek veszélyesek is lehetnek. Ő a rossz férfit választotta helyettünk. Cameron szíve megszakadt lánya éles látásától. Igen, kicsim, őt választotta. Öléne lassan bólintott. Akkor jobb nekünk nélküle. Nem muszáj így érezned. De igen. A hangjában olyan véglegesség csengett, amely Cameront önmagára emlékeztette. Hagytam, hogy bántson, és mégis őt választotta. Az anyák nem ezt teszik. Cameron magához ölelte Ellenát, és csodálta az erejét és bölcsességét. Rendkívüli lesz. Nem azért, amit túlélt, hanem azért, amit a túlélésből megtanult. Szeretlek, Öléne. Én is szeretlek, apu. Köszönöm, hogy hazajöttél. Ahogy a nap lenyugodott az új életük felett, Cameron végig gondolta az árat, amelyet megfizetett, és az edósságokat, amelyeket behajtott. Elveszítette a házasságát, a katonai karrierjét és a lelke egy részét. De Öléne biztonságban volt, erős volt és szabad. Dennis Church halott volt, és egy sivatagi sírban rohad. Krisztina száműzetésben élt, döntései árát magánnyal és megbánással fizetve. Azokat a férfiakat, akik azzal fenyegetőztek, hogy eladják a lányát, sebészi pontossággal kiiktatta. Cameron Stafford a háborúból tért haza, hogy a saját otthonában találjon rá a háborúra. Ugyanolyan halálos hatékonysággal harcolt, mint Afganisztánban, és teljes győzelmet aratott. Az ár mindaz volt, aki valaha volt. A jutalom mindaz, akivé Öléne válhat. És egy apa szeretetének számtanában ez olyan alku volt, amelyet ezerszer is megkötne. Öléne nevetése átszűrődött a házon, miközben Rangerrel játszott a hátsó kertben, és Cameron elmosolyodott. A lánya otthon volt, biztonságban és boldogan. A háború véget ért. Győzött. És itt ér véget a történet. Mit gondolsz róla? Szívesen olvasnánk a véleményedet a hozzászólások között. Ha tetszett ez a történet, csatlakozz a közösségünkhöz, és iratkozz fel a csatornára, ez rengeteget jelent számunkra. További hasonló történetekért nézd meg a képernyőn ajánlott videókat. Találkozunk ott!